Egy ötödik. Igen. Jó, nekem is kell a pénz, de ennyivel behetárjuk a hölgyetébe, hogy Nagyon köszönöm. ne csak te fizessél. Aztán én most azt tudom. 1000 forintért nem fogom írni. Egyben? Nyelvről éppen kapom már. Az szívű és nem itt eladtam, de nem akkor. Tessék? Akkor a szívű és 30 óta. 30 szót kell az előtt. Igen. Ennyi csak baj. Lehet, hogy kis időt összekontrol magammal, meg azt mondom, hogy maradok Nézd, ha egy kicsit szépül és ilyen akkor Sisek szintködött van Az szerintem. valamit jelent. Uszás Express kimentéve, az jelenthet az, hogy nem áll meg. amikor nem is kevesebb. De valóban csak nagyon kevesebb. Egy tegnap 60-ban voltam, és akkor így jó, azt csináltam, hogy oké, lefeküdtem meg, készültem egy órában, 61 költséget, és akkor reggel azt jártam. Jöjjön, amíg félre van sem. Így vagyok, aludtam 6 órát. Korodóban a szervezet nagyon sokat kér. Csak mondjuk azon nem egészséges, hogy csak minden hétvégén hajnalba kell. Így is fél óra. Én is köszönöm. Nálam a háttér az volt, hogy mindjárt valami le akartam szaladni. Amúgy egyedül csak az Elég tudok, hogy részletek. ekkorán van, mert nincsen a minden. Úgy vagy, majd a 2-6-osra. Jössz át, hogy 2-6. Nem tudom. Megkészkedtem a háborújával, nem is értem, hogy kell. Mikor vissza? A legutolsó tárgyalóban akkor adom lehetőséget, hogy keresztül azonnal, hogy látjuk, hogy nem. Igen. Tehát a 21 a rokon egyébként. Akkor egyenek mondani, de elvennek ebben. Krisztián, ugye ajánlom neked is. Elvileg van egy lehetőség, hogy ugyanúgy aki ezt a tárgyalócsinál, vagy kivérhetne a busz, és kivérhetne. De csak mint hazafőleg meg kell egy olyan szarra, hol ide lehet. Foglak. Próbáltam, hogy ne letűntő, aztán tudtak se vetjük. De még minden nem megyünk meg. Hát most, ezen a jó folyamaton jól működő régióban, vele most éves, minket, olyan gondolkozok, hogy járja a 2-11. Az nem talapszol. Ja, azért franciskák közben. A közlekedésben. Hát így ide nézni, miért nem Így megyek. jelent, hogy rohadt fontos, de nyilván jelent, hogy olyan napokra megy. Jó. De érték. Tessék? De hogy csak a Hősök tere metroállása nézve. De egy utakás főt addig az okoz. Átállási lehetőség.